Szép jó estét mindenkinek, szevasztok a Dal2013.hu, ahogy megszokhattátok, most is megyünk élőben természetesen a szünetben, és ne felejtjétek el, hogy majd az élő műsor után is, mint egy 20-25 percen keresztül, a Facebookon keresztül elérhetőek vagyunk. Itt van velünk Balázs Dani is, aki első körben mire szeretnéd felhívni a figyelmet, van valami kis szitu, feszkó? Igen, feszkó is van, de először hozzád szólnék. Képzeld el, hogy tegnap ugye sokan kritizálták a ruhádat és az öltözékedet, viszont Gabriella azt írja, hogy Marci, te vagy a kedvencünk, még jó, hogy mindig tovább jutsz, és tegnap tetszett a cipőd, a piros cipőd. Piros cipő? Hát jó, az is jó, de ez a barna is tetszik egyébként. Nem, tegnap mondjuk a feleségemnek sem tetszett az a ruha, meg többiektől is megkaptam, mondjuk a szerkesztő Timitől is például, meg a rendező Gabitól is, úgyhogy senkinek nem tetszett ez a ruha. Nekem egyébként igen, tehát én szeretem az ilyeneket. Ami másnak nem tetszik, az nekem általában igen bejön. Na, azt mi van itt a feszültség? Mi ez a feszültség? Az a probléma, vagy hát ez nem probléma, hanem ez mennyire jó. Probléma? Hát nem tudom, egymásnak esett a két rajongótábor, Gigi és Pál Dénes, illetve Agárdi Szilvi rajongótábora. Mit szólnak ők ehhez? Tehát, hogy mit gondolnak? De várjál, de milyen szinten estek egymásnak? Egy picit ilyen háttérsztorival fel kéne vezetni, egymásnak estek, és mi történt? Mi savazzák egymást, vagy mi van? Volt egy poszt február 18-án a Gigiről, hogy 45 pontot kapott, és ott elkezdték egymást a rajongók savazni konkrétan. És akkor ezek után kikerült róluk egy közös kép. Komolyan? Én lemaradtam erről, de tényleg? Igen. Kikerült egy közös... Mondja csak. Hát tehát, hogy nem is értem, hogy miért kell. Szóval tényleg azt mondjuk, hogy nem kell miattuk veszekedni, szóval nagyon szorítok a Szilvéknek, és remélem, hogy szavaznak rájuk. Tehát most mi szeretjük egymást komolyan, semmi konfliktus. Igazából nem sokat beszélgettünk. Az egy dolog, hogy ti szeretitek egymást, de a rajongók látod, hogy egymást így nem. Szeretsék egymást, mi szeretjük egymást, úgyhogy fogjanak össze, és akkor szavazzanak. Oké, köszönöm szépen. Na és akkor mi van, mi ez a kép? Mutass meg, akartam mutatni ezt a képet, ugye? Lett egy ilyen közös kép, ami ugyanúgy tovább folytatódott, és akkor erre jöttek kérdések, és hogyha oda nézel, tettem ki a falra kérdéseket. Új formáció, rap group. Aha. Tehát, hogy folytatódna, és hogyha egy kicsit arrébb vág, és tovább megy a fal, akkor Szilvi és Déneshez még azt intézték, hogy menjen esetleg ez a trió tovább, mert hogy mind a hárman jók. Ja, hogy menjen ez a trió ma be. Aha. Jó, Szilvi, nálatok ez hogyan csapódott le esetleg így a rajongók, a két rajongótábor közötti kvázi cicaharc? Hát én hallottam, hogy volt feszültség, de szerintem nem olyan véresen komolyan gondolták ők ezt az egészet. Szerintem nincs olyan nagy harag közöttük, meg nem is kell, hogy legyen, mert jó a békesség és félbékesség. Abszolút. Békesség van és szeretet. Már is megyünk tovább Janicsák Vecához, gyertek velem, hogy egy picit át tudjuk oda surranni. Veca, itt van Tomi is, de jó, szevasztok, csókolok benneteket, várj, ide fogok jönni, ide pattanok Vecához. Igen, ez szokásom Tomikkal, de örülök neki, hogy Vastat Tomi tovább jutott, úgyhogy... Na figyelj, egy picit így a háttérbe vonultál, itt ülsz szépen, csendesen magányodba, egy picit kis szomorkás a hangulatod, máma? Nem, ez azért van, hogy nem vagy túlzottan exhibicionista, és itt szeretek mindig a háttérben meghúzódni, és inkább itt aranyosan várom a kis szavazatomat, ahogy elengedtem a kis csapatomat is, hogy pihenjenek egy kicsit, megtették a magukét, úgyhogy ezt most már nekem egyedül kell itt csinálni ilyen. Még mindig úgy érzed, hogy nem kellene egyszerűsíteni a dalon? Mert ugye most is ezt felrótták neked. Hát ezt Rakoncai Viktor rótta fel. Igazából nem, egyébként egyszerűsítettünk a dalon, és ezt furcsáltam is, hogy nem vették észre, de ezzel nincs is semmi gond. Tehát én úgy érzem, hogy továbbra is a moduláció az, amelyik ugyebár egy kissé bonyolultnak tűnik ebben a dalban, de én ezt nem bánom, így gondolom, sajnálom. Ha valakinek tetszik, annak nagyon-nagyon örülök, de az ember néha ki kell, hogy álljon a saját dolgai mellett és gondolatai mellett. Nagyon szépen köszönöm. Tomikám, utolsó kérdés, hogy jól vagy, bocsánat, minden rendben van, tehát abszolút egészségileg rendbe jöttél, mert azt tudni kell Palcsó Tomira, hogy egész nap egy zöld maszkban mászkált, és eléggé ijesztő volt ebből a szempontból, de nyugtass meg, hogy most már minden oké. Figyelj, a maszk még mindig itt van nálam, tehát nincs minden oké, meg kell, hogy mondjam, hogy a Magdi azt mondta, hogy örülünk, hogy meggyógyultad, de nem gyógyultam meg, tehát jobban vagyok, de nem gyógyultam meg, és nem véletlenül volt rajtam a maszk, hogy ne fertőzzek körbe embereket. Na most... Igen, hát ezen kívül értem a zsűri kritikáját, és tudom már, hogy miért szerették tőlem, térden állva jövök hozzád, mert hát térden annyit nem lehet mozogni. Oké, köszönöm szépen, jobbulást neked, szerintem azért vedd fel a maszkot, nehogy itt körbe köhögd a bacillusokkal a levegőt. Oké, köszönjük szépen. A Dal2013.hu jövünk természetesen, a Facebookon lehet tőlünk kérdezni, amiket felteszünk majd adás végén az előadóknak, most pedig folytatódik az élőadás, után jövünk vissza, szevasztok!